Mert ez a felmérő ez nem osztályozás szempontjából, hanem milyen hatásokkal történt ugyan oktatás. Na most jól átbeszéltük, hogy milyen okból kell fölmenni, ha fel kell menni, ha fel kell menni, milyen adminisztratív tevékenységei vannak, akkor a következő, hogy ha ő neki kell felhatalmazni, milyen esetben van jelzés, hogy őnek barátom itt, akármit csinál, féket tud megjelzést adtam. Igen. Ugye? És erre ő neki abba kellene hagyni, és akkor... Hogy mi van? Mi van? Hát én, de a másik részem odavezetőknek azt mondaná, hogy Havaj Dizsi bejöttem volna, tanítsuk fel a sebességet, aztán nem kell megállni. Igen, de hát már feltűnt a vezetője vizsgálnak, hogy mit dudálgat el. Hát valahúzzuk, az utasok azt mondják, hogy hát nem elég, hogy kifizették valahogy gyorsan, hogy itt pattyog ez a rohadt vonat, Ráadásul a pótjegyet is vezettek rá. Már őnek azt mondták, hogy... Igen. Jó, akkor viszont megállt a vonat nem vörös jel, de nem bármely mások miatt. Mit kell a vezetőjegyzőben csinálni? Abba hagyni a kereskedelmi tevékenységet, és akkor leszállni, hogy akkor mi a büdös van. Mondja a szolgálattevő, én nem tudom, ennek a hülyének én állítottam a kijáratot, adtam is neki a felhívás az indításra jelzést, és erre ő dudálgatott. Erre föl a nagyon okos vezetőjegyzőben azt mondja, persze, hogy előre barátom. Ugyanis marha lassan jöttünk be. A bejárati jelző szabadon. Hát nem tudtam szabadot adni, lehívóval behoztam. Na és? Miért nem haladtál? Azért nem haladtál, mert akkor haladhatál,